Örök élet. Kozsák Rudolf Árpád írása. Egy délelőtt 2 idős hölgy kiáltott be hozzám, akik Isten igéjét hirdették fáradhatatlanul. Álltunk a kerítésnél és beszélgettünk. Egyből nagyot ajánlottak. Örök életet a mennyek országában. Türelmesen végighallgattam őket, de azt nem mondtam el nekik, hogy nem szeretnék örökké élni. Elég, ha egy ideig újjá tudok éledni. Minden fényes, élénkillatú tavasszal, mint a kertben a színes virágok, kusza bokrok és girbegurba fák, amik most csendben pihennek, és várják, hogy felébredjenek álmukból. Aztán elköszöntem Isten szolgáitól, és tovább dolgoztam a kertben.